Az NR 440-es a Sanford csúcsmodellje. Egy rendkívül strapabíró, nagyforgalmú üzletek számára tervezett készülék, amely egy megbízható hőnyomtatóval van felszerelve. A pénztárgép ügyféloldali kijelzője kihúzható és forgatható, ami megkönnyíti a vásárlók tájékoztatását. Mérleg, vonalkódolvasó és bankkártya terminál is csatlakoztatható hozzá, ráadásul számítógéphez kötve is üzemeltethető. Egy PC-hez kötött 440-es segítségével valós időben követheti nyomon a forgalom alakulását és korlátlan számú árucikkel dolgozhat. A folyamatos kapcsolat további előnye, hogy rendkívül részletes kereskedelmi elemzések elkészítésére biztosít lehetőséget. A készülék a fémházzal és fiókokkal rendelkező trezorfunkciós kasszájával együtt is megvásárolható, de képes a régebbi kasszák többségének az irányítására is. Ebben a videóban lépésről lépésre végigmegyünk majd az összes fontosabb műveleten, amit az NR 440-es online pénztárgéppel végezhet. Egyebek mellett a különböző értékesítési módokat, a jelentések készítését, valamint azt fogjuk bemutatni, hogy hogyan használhatja a készüléket a különböző csatlakoztatható eszközökkel. A film 7 részre oszlik, a fejezetek között a címekre kattintva tud lépkedni. A következő automatikusan elindul. A pénztárgépet a jobb oldalán található fekete billenő kapcsolóval tudja elindítani. Várja meg, amíg a készülék üzemkész állapotba kerül. Ha megjelenik, az OK felirat a kijelzőn, elkezdhet dolgozni a pénztárgéppel. Első alkalommal, mielőtt használni kezdené a készüléket, be kell jelentkeznie. Későbbiekben erre csak akkor van szükség, ha több eladó dolgozik a pénztárgéppel. Az NR 440-es különböző felhasználási módjai, például az értékesítés, a programozás vagy a jelentéskészítés között a vezérlőkulcs segítségével válthat. Bejelentkezni az értékesítési módban tud, ennek aktiválásához fordítsa a kulcsot reg állásba, ezután az eladó billentyű lenyomásával léphet be. Ha több pénztáros dolgozik az üzletben, és a jelentések segítségével nyomon szeretné követni a munkájukat, állítson be több felhasználót a készüléken. Az ehhez szükséges programozást bármelyik Sanford szervizben rövid idő alatt elvégzik. Ha így használja a kis kasszáját, a bejelentkezéshez fordítsa a kulcsot reg állásba, üsse be a felhasználó sorszámát, és csak ezután nyomja le az eladó billentyűt. Kijelentkezni minden esetben a nulla, majd az eladó billentyű lenyomásával tud. Mielőtt elkezdhetné értékesíteni a termékeit, az NR 440-es segítségével lapot kell nyitnia, tehát rögzítenie kell a pénztárgép memóriájában, hogy mennyi pénzt tesz be a kasszába. Ezt a következőképpen teheti meg. Adja meg az összeget, például 20 000 forintot, majd nyomja le a pénzbe és a KP fizet billentyűket. Később is lehetősége van arra, hogy pénzt tegyen be a kasszába, vagy vegyen ki belőle. Ha pénzt szeretne betenni, a napnyitásnál látott módon megteheti. Ha pedig pénzt szeretne kivenni a kasszából, például 15 000 forintot, üsse be az összeget, majd nyomja meg a pénz ki és a KP fizet billentyűket. Legkésőbb 24 órával az értékesítés megkezdése után napot kell zárnia, ha ezt nem teszi meg, egy figyelmeztető felirat jelenik majd meg a kijelzőn, és nem fogja tudni folytatni az értékesítést egészen addig, amíg el nem végzi a műveletet. Elkészítéséhez aktiválja a zárás üzemmódot, azaz fordítsa a vezérlőkulcsot Z állásba, és nyomja le a KP fizet billentyűt. Ezután válassza ki az első menüpontot, majd újra nyomja le a KP fizet gombot. A zárás követően a pénztárgép nyomtatni fog egy összesítést az aznapi forgalmáról. A bizonylatot őrizze meg, mivel a könyvelőjének szüksége lehet rá.
A Sunforce NR440-essel több eladási mód közül is választhat. Ezekből most 4-et fogunk bemutatni. Először a nyílt gyűjtős eladást fogjuk ismertetni majd, egyebek mellett a tételek törlését, a kedvezmények nyújtását és az utalványok elfogadását fogjuk végigvenni ebben az értékesítési módban. Ezután az előre programozott gyűjtős, az árucikkódos és a makroműveletes eladásról lesz szó, és arról, hogy mikor érdemes használni ezeket a lehetőségeket. Az értékesítési módok közül a legegyszerűbb a nyílt gyűjtős eladás. A pénztárgépen itt találhatóak az áfakör rögzítésére alkalmas gyűjtőgombok. A leggyakrabban ezt a billentyűt az 5%-os, ezt a 18%-os, ezt a 27%-os, ez pedig a 0%-os, azaz az adójegyes termékekhez kapcsolódó áfakör rögzítésére programozzák. Ha ezt az értékesítési módot választja, a következőképpen adhatja el a termékeit. Üsse be a termék árát, majd adja meg a cikkhez tartozó áfakörre beállított gyűjtőgombot. Ha a vásárlótól a pontos összeget kapta meg, ezután a KP fizet billentyűvel zárhatja le a nyugtát. Ha nem, akkor a termékek és gyűjtőik után írja be, hogy mennyi pénzt kapott a vásárlótól, és csak ezután zárja le a nyugtát. Ekkor a kijelzőn és a nyugtán is meg fog jelenni a visszajáró összege. Ha egy termékből egyszerre többet szeretne értékesíteni, rögzítse a darabszámot, majd nyomja meg a szorzás gombot, mielőtt megadná a termék árát és a hozzátartozó gyűjtőt. Például 3x500 forint 4-es gyűjtő. Az NR440-essel a leggyakoribb utalványokat is elfogadhatja. Ha ezzel fizetne a vásárló, és a kupon értéke megegyezik a végösszeggel, akkor rögzítse a termék vagy termékek árát a megszokott módon, majd a check gomb lenyomásával zárja le a nyugtát. Abban az esetben, ha az utalvány nem fedezi a vételárat, a vásárlók természetesen készpénzzel is rendezhetik a fennmaradó összeget. Nézzük meg a gyakorlatban egy ilyen vegyes fizetést. Például a termék 1500 forintba kerül, amiből 500 forintot utalványban, 1000 forintot pedig készpénzben rendezne a vevő. Üsse be a termék árát és gyűjtőjét, adja meg az utalvány értékét, majd nyomja meg a check gombot. Ezután a kijelzőn megjelenik a fennmaradó összeg, és a KP fizet gomb lenyomásával lezárhatja a nyugtát. A Sunforce pénztárgépekkel az eurós fizetéseket is elfogadhatja, nézzük meg, hogy hogyan. Ha ezzel a pénznemmel szeretne fizetni a vásárlója, először rögzítse a termék árát forintban, majd adja meg a hozzá tartozó gyűjtőt. Ezután nyomja meg az euró-forint gombot. Ekkor megjelenik a kijelzőn a termék ára átszámítva euróra. Üsse be az összeget, amit kapott. Ezután, ha kinyomtatja a blokkot, meg fog jelenni a kijelzőn a visszajáró összege forintban. Ha a vásárló nem a teljes vételárat fizetné euróban, akkor pedig üsse be az összeget, amit valutában rendez, majd nyomja meg a KP fizet billentyűt. Ekkor megjelenik a fennmaradó összeg, amit forintban kell kifizetni. A nyugtát ebben az esetben is a szokott módon zárhatja le. Pénztárgépével egy-egy termékre, vagy akár az egész nyugtára is adhat kedvezményt. Az NR440-esen az erre szolgáló billentyű százalékos kedvezmény rögzítésére van programozva, azonban természetesen összegalapú engedmény nyújtására is beállítható. A százalékos kedvezmény az ön által megadott arányban csökkenti a termékek árát. Például, ha 10%-kal kedvezőbben szeretne értékesíteni egy tételt, rögzítse a termék árát és gyűjtőjét a szokott módon. Ezután üsse be a százalék mértékét, majd nyomja meg a -% gombot. A végén a KP fizet lenyomásával nyomtathat blokkot. Ugyanezzel a módszerrel adhat egy nyugtán belül különböző termékekre is engedményt. Ha pedig az egész nyugtára szeretne kedvezményt adni, üsse be a termékek árát a hozzátartozó gyűjtőkkel, ezután nyomja meg a részösszeg gombot, adja meg a százalékos kedvezmény mértékét, majd nyomja meg a -% gombot. Végül a KP fizet billentyűvel lezárhatja a nyugtát.
A termékek árát a plusz százalék gomb segítségével növelheti. Alapesetben ez a billentyű is százalékos arányban változtatja meg a termékek árát, azonban összegalapú felár rögzítésére is átprogramozható. Nézzünk erre egy példát. 10%-kal szeretné növelni egy 300 forintba kerülő termék árát. Először rögzítse a teljes árat, és nyomja le a hozzá tartozó gyűjtőt. Ezután adja meg a felár mértékét, és üsse le a plusz százalék billentyűt. Az új ár rögzítésre került a nyugtán, amit ezután le is zárhat. A kedvezmények vagy a felár mértékét akár tizedes pont pontossággal is meghatározhatja a pénztárgépünk segítségével. Az adóegyes termékek árát azonban a törvényi előírások miatt nem változtathatja meg ezen a módon. Abban az esetben, ha a vásárlónak még sincs szüksége a kiválasztott termékre, kétféleképpen törölheti a tételt. Ha az utoljára bevitt áricikket szeretné törölni, nyomja meg a Store No gombot. Ezután folytathatja az eladást a megszokott módon, vagy lezárhatja a nyugtát. Előfordul, hogy nem az utolsó tételt kell törölni, hanem egy korábbit. Például beüt 3 terméket. Az egyik 100 forintba kerül, a második 200 forintba, a harmadik pedig 300 forintba, és ön a 100 forintosat szeretné törölni. Ekkor nyomja meg a részösszeg, majd a Store No gombot. Üsse be a törölni kívánt termék árát. Nyomja meg a hozzátartozó gyűjtőt. Ezután folytathatja az eladást, vagy lezárhatja a nyugtát. Ha nem csak bizonyos tételeket szeretne törölni, hanem az egész nyugtát, akkor pedig nyomja meg a nyugta megszakít gombot. Ezen a módon csak akkor sztornozhat, ha még nem zárta le a nyugtát. Ha ezt már megtette, akkor tegye el a kinyomtatott blokkot. Van egy nyomtatvány, ami az elrontott bizonylatok tárolására szolgál. Ez a B2231-es számú tömb. Miután kitöltötte, tűzze bele a hibás nyugtát. A tömböt a bevallás készítésekor adja majd át a könyvelőjének. A nyíltgyűjtős eladás mellett további 3 értékesítési módot is használhat az NR440-es pénztárgéppel: az előre programozott gyűjtős, a makrós és az árucikk kódos eladást. Az alternatív értékesítési módoknál a termékek és az áruk rögzítésének a kivételével minden művelet azonos, tehát függetlenül attól, hogy melyik megoldást választja. A szorzást, a tételek törlését vagy a kedvezmények nyújtását ugyanúgy kell majd végeznie, mint ahogy azt a korábbi fejezetben bemutattuk. A gyűjtőgombokat egy-egy árucikk azonnali értékesítésére is beállíthatja. Például, ha az üzletében bevásárló szatyrot is kínál, és ennek a terméknek az értékesítésére programozza az egyik gyűjtőt, csak le kell nyomnia az adott billentyűt ahhoz, hogy a tétel megjelenjen a bizonylaton. Az NR440-es pénztárgépen 12 gyűjtőgomb programozható a gyors eladásra. Ha csak kevés fajta terméket forgalmaz üzletében, akkor érdemes kipróbálnia a nagysebességű, fix gyűjtős értékesítést. A pénztárgép memóriájába több mint 1000 termék nevét, árát és áfakörét rögzítheti. Ha ezt megteszi, akkor elegendő eladásnál a kiválasztott tétel sorszámát és az árucikk gombot lenyomnia ahhoz, hogy ezek az információk megjelenjenek a bizonylaton. Például, ha a ROPI adatait 12-es számon rögzítette, csak üsse be a számjegyeket, majd nyomja le az árucikk gombot az értékesítéshez. Az árucikk adatokat a pénztárgép billentyűivel és egy erre szolgáló programmal is feltöltheti. A bevitel módját a pénztárgépek programozásáról szóló videónkban mutatjuk be, de természetesen a kezelői kézikönyvben is megtalálhatja. Az adatok feltöltése segíti a vásárlók tájékoztatását és részletesebb jelentések elkészítését teszi majd lehetővé. Az NR440-es pénztárgép makrobillentyűjét és gyűjtőgombjait komplett műveletsorok elindítására is beprogramozhatja. Ha így jár el, akkor több összetartozó tétel értékesítését és a hozzájuk kapcsolódó kedvezmények nyújtását is egyetlen gombnyomással rögzítheti. Nézzünk egy konkrét példát erre a vásárlók kiszolgálását felgyorsító lehetőségre. Cukrászdában használja a készüléket, és a vevője egy gombóc fagyit kér.
A megfelelően beállított makrogomb lenyomása után a pénztárgép rögzíti a gombóc fagyi és a töltsér árát, valamint gyűjtőjét, amik a bizonylaton is megjelennek. Ha a vásárlója nem kér mást, a KP fizet lenyomásával már le is zárhatja a nyugtát. Az NR440-es a göngyölegáru kezelésére, azaz üvegvisszaváltásra is alkalmas. A funkció aktiválásához programozni kell a pénztárgépet, ha használni szeretné, kérje a szerviz segítségét. Azokat a termékeket, melyeket vissza fog venni az üzletében, először árucikként kell rögzíteni a pénztárgép memóriájában. Ezután a következőképpen válthatja be a visszahozott üvegeket. Nyomja meg a szerviz által a göngyöleg funkcióra programozott billentyűt, ezután, ha több van belőle, a szózással adja meg a mennyiséget, üsse be az üveg kódját, és nyomja meg az árucikk gombot. Végül a göngyöleg ismételt lenyomásával zárhatja a műveletet. Ekkor a pénztárgép két példányban fogja kinyomtatni a bizonylatot, az első a vásárlói, a második pedig önnek készül. A gyűjtőgombok, árucikkek, makrók és göngyölegek programozásában, valamint az ön üzletének legmegfelelőbb értékesítési mód kiválasztásában szakembereink is segíthetnek. Ha kérdése van, keressen fel minket! A pénztárgépe segítségével az üzlete forgalmáról és az árukészletéről is tájékozódhat. Az eladásairól többek közt havi, napi vagy óránkénti bontásban készíthet összesítéseket. Most megmutatjuk, hogy hogyan. A pénztárjelentésből a napnyitástól az összesítés elkészítéséig tartó időszak forgalmát ismerheti meg. Ha kíváncsi az adatokra, fordítsa a kulcsot a jelentések készítéséhez használt X pozícióba, majd nyomja le a KP fizet gombot. Az almenüben az eladó és a hitel gombokkal tud lépkedni, és a törlés gombbal tud visszalépni. Válassza ki a nyilag segítségével a pénztár jelentés menüpontot, ezután a KP fizet gomb lenyomásával elkészítheti a jelentést. Ha óránkénti bontásban szeretné megnézni a forgalmat, akkor ha még nem tette meg, állítsa a kulcsot X állásba, majd nyomja meg a KP fizet billentyűt. Ezután válassza ki az óránkénti jelentés menüpontot, majd üsse le a KP fizet gombot. Az almenüben a KP fizet ismételt lenyomásával kinyomtathatja a jelentést. A pénztárgép a zárások során kiolvasható forgalmi adatokat két szinten tárolja. Ha az első Z1-es szinten tárolt adatokról készít jelentést, a kinyomtatott információ átkerül a második Z2-es szintre. A második szinten tárolt információk törlődnek, ha jelentést készít róluk. A most bemutatásra kerülő módon bármikor készíthet jelentéseket, azonban célszerű rendszeresen használni ezt a funkciót, hiszen ez összehasonlíthatóvá teszi a különböző időszakokban készült kimutatásokat. Az E1-es jelentést, azaz az első szinten tárolt információk lekérdezését a legtöbb üzletben a havi forgalom megismerésére szokták használni. Ha önnek is szüksége van ezekre az információkra, a következőképpen járjon el. A hónap utolsó napján fordítsa a pénztárgép kulcsot az E állásba, és nyomja le a KP fizet billentyűt. Navigáljon el a pénzügyi zárás menüpontig, majd a KP fizet gombbal lépjen be. Itt válassza ki az E1-et, és nyomja le ismét a KP fizet gombot. Ezután a pénztárgép elkészíti a havi zárást. A következő havi Z1 jelentés készítésekor pedig tudni fogja, hogy mekkora forgalmat bonyolított le az üzlete az aktuális hónapban. Ha az itt bemutatott módon készíti el az Z1-es jelentéseket, akkor az Z2-es szintre átkerült adatokat hosszabb időszakra szóló, például negyed vagy fél éves kimutatások készítésére használhatja majd fel.
Az E2-es szint forgalmi adatairól a következőképpen készíthet összefoglalót. Először fordítsa a pénztárgép kulcsot az E állásba, majd nyomja le a KP fizet billentyűt. Navigáljon el a pénzügyi zárás menüpontig, és válassza ki az E2 jelentést. Végül nyomja meg a KP fizet billentyűt. A pénztárgépe forgalmi adatai segítenek megismerni a vásárlók szokásait. Számos, itt nem részletezett jelentést készíthet az NR440-essel, ezekről bővebben a kezelői kézikönyvben olvashat. A Sunforce pénztárgépek használata során találkozhat olyan hibaüzenetekkel, amik nem műszaki problémákra figyelmeztetnek. Az NR440-esen például felirat jelzi azt is, ha rossz sorrendben ütötte le a billentyűket, vagy kevés váltópénz van a kasszában. Most ezekről a könnyen megoldható problémákról fogunk beszélni. Azonban, ha olyan meghibásodással találkozik, melynek elhárítását a kezelési kézikönyvben is itt sem mutatjuk be, forduljon a Sunforce szervizek egyikéhez. Abban az esetben, ha egy nem megfelelő billentyűt nyom le a pénztárgép használata közben, megjelenhet a kezelői sorrendhiba felirat, és elkezdhet sípolni a készülék. Ha ez történt, nyomja le a törlés gombot, ami elnémítja a pénztárgépet és eltünteti az üzenetet. Ezután folytathatja az elkezdett műveletet. Ha kevesebb pénz van a kasszába, mint amennyit vissza kellene adnia a vásárlónak, azt fogja kiírni a készülék, hogy kevés váltópénz. Ebben az esetben is a törlés gomb segítségével tudja eltüntetni a feliratot. Ha a vásárló mégis ki tudja fizetni a vásárlás pontos összegét, lezárhatja a bizonylatot. Ha nem, akkor szakítsa meg a nyugtát, és tegyen be váltópénzt a videó elején látott módon. A kinyomtatott nyugtán megjelenő vörös csík arra figyelmeztet, hogy hamarosan elfogy a papír a nyomtatóban. Ha meglátja, vegye le a pénztárgép fedelét, és hajtsa hátra a papír továbbító görgőt. Vegye ki a régi tekercset, majd helyezze be az újat. Végül nyomja vissza a szerkezetet kattanásig, és tépje le a felesleges papírt, majd rakja vissza a fedelet. Ezután folytathatja az eladást a megszokott módon. A Sunforce NR440-eshez vonalkódolvasót, mérleget, bankkártyaterminált és számítógépet is csatlakoztathat. A készülékhez kötött vonalkódolvasóval és mérleggel felgyorsíthatja a vásárlói kiszolgálását, a számítógéppel pedig valós időben követheti nyomon az üzlete forgalmát. Ha sokféle árut kínál, különösen hasznos lehet vonalkódolvasó összekötése a pénztárgéppel. Az eszköz csatlakoztatása és az árucikk információk feltöltése után csupán le kell olvasnia a kiválasztott termék vonalkódját, ahhoz, hogy a tétel megjelenjen a kijelzőn és a bizonylaton. Ezután a szokott módon adhat kedvezményeket, szorozhat vagy zárhatja a nyugtát. A készülékkel a bankkártyás fizetéseket is elfogadhatja. Ha a vásárló ezt a fizetési módot választja, akkor értékesítsen a megszokott módon, majd a végén a hitel gomb lenyomásával zárja le a műveletet. Ezután várja meg, amíg a pénztárgép átküldi az adatokat a terminálnak. Húzza le a kártyát és nyomja meg a zöld gombot. Ezután erősítse meg az összeg levonását a zöld gomb ismételt lenyomásával. A tranzakcióról a bankkártyaterminál két bizonylatot is nyomtatni fog, melyek közül az egyik az ön, a másik a vásárló példánya lesz. Végül a pénztárgép is elkészíti a bizonylatot a bankkártyás fizetésről. Felgyorsíthatja a súly alapján értékesített tételek eladását, ha mérleget csatlakoztat a pénztárgéphez. Az összekötött eszközökkel a következőképpen értékesíthet. Tegye az árucikket a mérlegre, majd nyomja meg a pénztárgépen a mérleg gombot. A kijelző meg fog jelenni a termék súlya. Ekkor adja meg a tétel egységárát és a hozzátartozó gyűjtőt. Ezután már le is zárhatja a nyugtát.
Megsokszorozhatja a pénztárgépe képességeit, ha összeköti a számítógépével. Egy NR440-eshez kötött PC-n valós időben követheti nyomon a forgalmának vagy az árukészletének az alakulását, és rendkívül részletes üzleti kimutatásokat készíthet. Ebben az üzemmódban a kiskasszája a számítógéptől kapott adatokat alkalmazza az értékesítés során, ezért korlátlan számú árucikk kezelésére, vevőazonosításra és a csoportokhoz rendelt kedvezmények nyújtására is felhasználható. Ezen felül eladónként különböző értékesítési szabályokat is meghatározhat a PC segítségével. Az NR440-es összekötését a számítógéppel a cégünk és a partnereink által forgalmazott programok egyaránt lehetővé teszik. Ha az itt bemutatott lehetőségek felkeltették az érdeklődését, lépjen kapcsolatba velünk és segítünk megtalálni a cége számára legmegfelelőbb szoftveres megoldást. A készülék LAN kapcsolata jelenleg fejlesztés alatt áll, egy hamarosan megjelenő szoftver frissítésben kap majd helyet. Ha letölti, lehetősége lesz majd arra, hogy egyszerre több, hálózatba kötött SunForce modell értékesítési adatait dolgozza fel egyetlen számítógép segítségével. Ön is megvizsgálhatja azokat a forgalmi információkat a számítógépén, melyeket a pénztárgép az adóhatóságnak továbbít. Az adatok elmentéséhez helyezze be a pendrive-ot a készülék oldalán található AEE feliratú portba. Ezután fordítsa a kulcsot PGM állásba, majd nyomja le a KP Fizet gombot. Adja meg a belépési kódot, ez alaphelyzetben 4 darab 0. Válassza ki az AEE adatok menüpontot, és nyomja meg a KP Fizet gombot, majd navigáljon az USB adatmentésre, és ismét nyomja le a KP Fizet billentyűt. 6 számjegy segítségével adja meg a kezdő és a végső dátumot, vagyis hogy mettől meddig szeretné vizsgálni a forgalmat. Végül nyomja meg a KP Fizet billentyűt, ezzel elkezdődik a mentés. A folyamat végén a kijelzőn megjelenik az USB-re mentés OK felirat. A számítógépén egy cégünk által fejlesztett szoftver a Control program segítségével ellenőrizheti majd a pendrive-ra mentett információkat. A szoftverünk nem csak elkészített bizonylatok vizsgálatára alkalmas, az értékesítési adatok részletes elemzésére is felhasználható. A jelentéséből megtudhatja például, hogy a nap melyik órájában bonyolítja a legnagyobb forgalmat az üzlete, hogy átlagosan mekkora összeget fizet egy vásárlója, vagy hogy melyik hónapban költik el a legtöbb pénzt az üzletében. A Control program alkalmazása különösen hasznos lehet, ha nem egy kereskedelmi rendszer részeként használja az NR440-es pénztárgépet, viszont részletes kimutatásokat szeretne készíteni a forgalmáról. A külön megvásárolható szoftver még számos, itt nem részletezett funkciót tartalmaz, amelyekről bővebben a kezelői leírásban olvashat. A SunForce NR440-es online pénztárgépről és a kereskedelmi rendszereinkről további információkat találhat a www.pénztárgépcentrum.hu címen. A honlapunkon az összes olyan eszközt megvásárolhatja, ami egy bolt vagy egy étterem üzemeltetéséhez szükséges, tehát akkor is érdemes minket felkeresnie, ha kiegészítőket keres az új online kiskasszájához.